Nem. Pattog. Kicsit. Nem. Hogy kavics. Jönnek, nem. Se nem kifli, se nem kukac. Simán kufli. Hogy? Ezt mondogasd. Kufli. Pattognak, mint egy labda. Ugrálnak, mint egy bolha. Színesek és csíkosak, mint egy szivárványos nyalóka. Van köztük nagy, kicsi, vékony Dagi, és olyan, aki néha csoklik. Heten laknak egy kupacban, ők a kuflik. Ahol a jó bogyóterem. Szép napsütéses nyárelei délután volt. Illetve nem. Elnézést. Borús téli reggel volt. Nagy pelyhekben hullott a hó a rétre a szürke, pocakos felhőkből. A kupacról még elhagyatottabbnak tetszett a rét, mint máskor. Ilyenkor télen alig történik valami érdekes. Ha unatkozol, igazán elkísérhetnél jó bogyót gyűjteni? Már megint elfogyott. Mit tegyünk, ha télen mindenki azt rákcsálja? Jól van, na. Már is hozom a szánkómat. A hó vidáman ropogott, ahogy Titus nagyokat szökkenve húzta maga után a szánt. Nem sokára egy zölden világító közlekedési lámpához értek. Látod? Már itt is vagyunk. De hogy kerül ide ez a lámpa? Hogy kerül ide bármi is? Ugye, nem jó bogyóért jöttetek. Szólalt meg ekkor valaki a lámpa tövéből. Titus még sohasem látta az illetőt. Zöld, ilyenkor szabad szünetelni, vagy nem? Elfelejtettem sárgára állítani. Épp ebédelni készültem. De ma egyébként is fejtörős nap van. Az mit jelent? Csak azt szedhet jó bogyót, aki megold egy fejtörőt. Ez a mai. Tálcán, sáskám táncát látván, kátrányt, hány lánybárány hányt rám. Az említett lánybárányok feketék, tehát 2. Felébe is. Akkor hát, jó bogyószedést. Azzal eltűnt, mint nyúl a cilinderben. Honnan tudtad a megoldást? Ez egyike a híres, teljesen értelmetlen fejtörőknek. Bármit válaszolhattam volna rá. Még szerencsé, hogy eljöttél velem. Én biztos megpróbáltam volna megoldani. Hol van itt jó bogyó? Épp mellett állunk, mondta Pofánka, és lerázta a havat egy alacsony bokorról. Ahhoz képest, hogy elhagyatott, elég fura dolgok esnek meg ezen a réten. Na látod? Talán mehetnénk is. Felrakták a teliszatyrot a szárra, és elindultak. A szél közben nagy kupacokba hordta a havat. Ajjaj! Vajon ebből a sok egyforma kupacból melyik a miénk? Szerintem az ott. Mikor odaértek, Titus vállára kapta a jóbogyós szatyrot, és elkezdett felfelé mászni a kupac oldalán. Hé, mit csinálsz? Összerontod a hóteknősünket. Elnézést, azt hittük, ez a kufli kupacunk. Hogy lehet összetéveszteni egy kupacot egy hóteknőssel? Talán mert mindkettőnek egyformán kupac alakja van? Látom, semmi érzéketek a művészethez. Titus és Pofánka tovább mentek. Megvan, ez lesz az. Állj! Hozzá nem mer nyúlni a hógolyó gyűjteményemhez. Ne izélj! Ez itt csak egy kupac. Nem kupac, hanem 5371 hógolyó. Egytől egyig én gyúrtam őket. Akkor is kupacnak látszik. Mert álcáztam őket. De nem adok belőle egyetlen egyet sem. Értitek? Ne is álmodjatok róla. Bármikor gyúrunk magunknak saját gyűjteményt. Legyintett Titus, azzal fogta a szán zsinórját, és magában füstölögve tovább indult. Nem érgelődj! A hörcsögök már csak ilyenek. Ekkor egy újabb, kisebb kupachoz értek. Elmászom rá, hát ha fentről meglátom a mi kupacunkat. Nem látok semmit, olyan sűrűn hullik a hó. Ekkor váratlanul megmozdult alatta a kupac.
Segítség! Miben segítsek? Te meg hogy kerülsz ide? Leültem ide, és azon töprengtem, vajon mikor jöttök meg végre? Közben úgy tűnik, kicsit belepett a hó. Töprengtél? Ha nincs kéznél rákcsálni való jó bogyó, előfordul. Hoztunk egy nagy szatyorral. Csak visszajövet, nem találtuk a kupacunkat. Itt van néhány lépésnyire. Gyertek! Kisvártatva Pofánka és Titus ott állt barátai között a kuflikupac tetején. Nagy volt az öröm. Miközben rákcsálni kezdtek, Titus elmesélte a többieknek az 5 szemű bogyóőr teljesen értelmetlen fejtörőjét. Pompás! Igazán ideje volna, hogy rendezzünk egy teljesen értelmetlen vetélkedőt az elhagyatott réten. Ez nagyon tetszett a kufliknak, de mivel elég hideg volt már, a részletek megbeszélését másnapra halasztották. Most inkább mindenki hazament melegedni a saját kufli üregébe. A kupac elcsendesedett. A Titus szánkója körül szétdobált jóbogyó héjakat lassan belepte a hó. Tegnap hallottam egy találós kérdést, aminek forrafejű sárga kufli volt a megoldása.